egy 2007-es Ford Fusionben ülünk, amiben most AUX-ot fogunk beépíteni 5 perc alatt. Nem csak a Fusion, hanem a Fiesta modelleknél is ugyanez a helyzet. Mindazok a modellek, amelyikben ez a fejegység van, ez a 6000 CD, és van AUX gomb, azokba be lehet építeni az AUX-ot, de ehhez meg kell venni egy kábelt. Egy egységcsomagot vettem, ami nem áll másból, mint ugye ebből az AUX kábelből, ennek az egyik fele a fejegységbe megy, a másik fele pedig ugye majd a telefonba, vagy amit bedugunk, és van hozzá 4 ilyen kis kiszedő kulcs. Ezekkel a kulcsokkal lehet a fejegységet a helyéről kiemelni egy mozdulattal. Meg is mutatom, hogy hogyan. Itt a fejegységünk, és itt találunk 4 ilyen kis hézagot. Minden 4 sarkán van egy-egy, és ide kell beilleszteni ezeket a kulcsokat, mind a 4-et. Méghozzá úgy, hogy ez az íves fele mutasson a fejegység közepe felé, és az egyenes széle pedig a széle felé, majd ezt mindjárt megmutatom, hogy miért van így. Tehát egyet benyomunk, addig, amíg egy kattanást hallunk. Így. 2. Betoljuk kattanásig. Kattan, és ez így meg is kell, hogy maradjon benne. Tehát ez nem szabad, hogy kijöjjön innentől kezdve. Akkor jó, hogyha ez bent van fixen. Jó. 3. Ja, fordítva dugom. Tehát így, ugye itt az íves fele megint csak a fejegység közepe felé néz. Oké, bent van, bekattant. De ennek a fajta kulcsnak az egyik fele le van itt egyenesítve, hogy az néz a széle felé, de láttam olyat is, amelyik nem ilyen volt. Így, ez is megvan. És kinn is van. Hogy mi történik, hogyha bedugom ezt a kulcsot, ezt szemléltetem most így, hogy kint van a helyéről. Vannak ezek a fém kis körmök, itt 4 van, a fejegység 4 sarkában van egy-egy. Ezek, hogyha betolom a helyére, ezek bekattannak, és ott kapaszkodnak azokba a szintén fém ilyen kis dolgokba. És ezáltal ugye ez akadályozza meg, ki lehessen húzni a fejegységet a helyéről. Na most ezeket kell nekünk visszahúznunk, méghozzá úgy, hogy ha ide bedugom ezt a kulcsot, akkor lehet látni, hogy az íves rész, mint egy ilyen égpálya, elkezdi behúzni ezt a körmöt. Látni? Igen, behúzza, és akkor betolom teljesen, akkor abba a kis vájatba ez ott belekattan, és ezáltal lehetővé teszi, hogy ebbe belekapaszkodva erővel ki lehessen húzni a rádiót, ha esetleg nem jön könnyen, úgyhogy közben azt a fémkörmöt visszahúzta. A kulcsot kivenni úgy lehet, hogy benyomom, ezt be kell nyomni, itt lehet látni, hogy ez elengedi a kulcsot, ez a kis köröm, és ki kell húzni egy mozdulattal. Így. Ennyi. Nagyon fontos, hogyha kivesszük a fejegységet, és ha levesszük a csatlakozót, akkor könnyen lehet, hogy kódot fog kérni az újbali bekapcsolásnál, úgyhogy ezt a kódot keressük meg, de nem feltétlen kell hozzá kihúzni. Hát az antennát azt lehúzhatom, az nem kell majd kód, és itt van ez a csatlakozó, és ide kell dugni az AUX kábelt ebbe a lukba, és ez a művelethez nem kell levenni a nagy csatlakozót, úgyhogy nem kell kód miatt aggódni feltétlenül, hanem ide ezt egy mozdulattal így bedugjuk. És ezzel a dolgoknak ez a része meg is van, és akkor azt kell kitalálni, hogy hova menjen a másik fele a csatlakozónak. Mivel ez a kábel úgy jött, hogy eleve 3,5-es jack van a végén, amit egyből be lehet dugni ugye a telefonba, vagy ki mibe szeretné bedugni, ezért ezt én most nem bántom, de egyébként lehet, hogy megcsinálom azt, hogy egy 3,5-es jack ajzatot fogok valahova felszerelni. Nem tudom, hogy hova, először gondolkodtam, hogy ebbe a vak kapcsolóba ide belefúrom, de szerintem, ha innen jön ki az AUX kábel, akkor az így útba lesz majd a vezetéskor, meg kormányzáskor ez itt tök rossz helyen lenne. Úgyhogy a másik megoldás, hogy az ember ide belefúrja valahova, hát semmiképpen sem ide a mély lukakba, vagy ilyesmi, mert ott nehéz hozzáférni meg a porgyújtni, hanem mondjuk valahova ide, vagy nem tudom.
Én egyelőre nem fúrom sehova, hanem ezt a vezetéket kilógatom valahol, és akkor meglátjuk, hogy válik be. Később bármikor felszerelhetek egy 3,5-es jack hajzatot bárhová, ahova kényelmes. Úgy döntöttem, hogy itt fogom kihúzni, itt van egy ilyen hézag, itt mindenféle fúrás nélkül itt ki tudom vezetni a kábelt, és ide kell találni egy utat neki, innen bentről, úgyhogy ezt itt most itt bedugom, és ott lent ki fogom lógatni, lehetőleg minden gond nélkül az ott meg fog jelenni, és meg is van, meglátjuk, hogy válik be, és akkor, hogyha esetleg nem jó, vagy nem kényelmes, bármikor áttehetem máshova. Most egyelőre innen indul a dolog. Ezt a felesleges részt, mert ilyen hosszú nem kell, ezt pedig kötegelővel itt összefogom. Na hát ennyi volt, van AUX a Fusionbe, köszönöm a segítséget a kislányomnak, aki itt van velem, nagy segítség volt, meg ugye saját magamnak, és remélem, hogy hasznos volt ez a videó annak, akinek pont ilyen gondja van, mint ami nekünk volt még 5 perccel ezelőtt, de már nincs. Sziasztok!